Hát nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit ezen a mai különleges napon, ugyanis a híres csirke szépségverseny fog ma megtörténni, miközben az egyik versenyző bele trutyizott a kajástába. Na hát jöjjön a verseny, a versenyzők felsorakoztak, ha jól emlékszem 18 nevező van, határozzuk meg, ki lesz a győztes. A videó alatt megjegyzésben kérem a szavazatokat. Kezdjük! Első versenyző érkezik a színpadra. A kopasznyakú erdélyi szupergyors csirke. Tekintsük meg! Ő az egyes számú, kérem szavazzanak. Megjegyzésben a videó alatt az egyes beírásával szavazhatnak rá. Kérem a következőt. Kettes számú versenyzőn következik. Csodaszép nadrágban. Őszi kollekció. Igazán hegyke. Kiváló gatya. Mint azt látjuk, comb magasságban is díszíti a csirkét. Aki rászavaz, a kettes gombot írja megjegyzésben a videó alá. Következő versenyzőnk a hármas számmal, igencsak szürke viseletben megjelenő, valószínűleg kéményseprő múlttal rendelkező, valamikor sárga, jelenleg szürkés csibe. Ő a hármas számú versenyzőnk, igen-igen divatos, fiatalos öltözetben. Aki rászavaz, a hármas gombot nyomja meg megjegyzésben. Következő versenyzőnk a valószínűleg negró cukorkán felnőtt, teljesen feketébe öltözött, hát kevésbé tiszta alsóneműt viselő, szintén félgatyás csirkusz. Gyorsan megigazította a derékszíját, aki ő rászavaz, a négyes gomb megnyomásával megjegyzésben megteheti. Az idei nyár legnagyobb divatja a sárga. Csodálatosan mutat a lemenő nap fényében. Vékony, gyenge, nyárias gatyát visel. Épp csak bokatájékon borítja. Aki erre a versenyzőnkre szavaz, az ötös gomb megnyomásával megjegyzésben megteheti. Kétségtelen a legdaliásabb betyárruhában, enyhén feltűrt gallérral érkezik a hatos számú versenyzőnk. Szintén hangoskodva, csodálatos gatyáját villogtatva kéri, hogy szavazzanak rá. Hetes számmal érkezik aranybarna köntösben csibusz. Neki egy különlegessége van, ugyanis egy érdekes malformációval született, emiatt több ujja van, mint amennyi szükséges. Mindkét lábán 5-5 lábujja van. Hát elég ritka dolog. Aki őrá szavaz, nyomja meg a hetes gombot. A legszebb cirkás szárnyakkal rendelkező, krémszínű tollazatban ékeskedő versenyző érkezik. Ő lenne a 8-as, aki rá szeretne szavazni, sasszerűen megnyúlt fejére, az a 8-as gomb megnyomásával egy megjegyzésben leteheti rá a voksot. Harcias tekintete várja a szavazatokat. Következő versenyzőnk 9-es számmal az egyetlen, aki mindig megette a spenótot. Látható az eredménye, kettőször nagyobb bármelyik másik versenyzőnél. 9-es szám megnyomásával
erre a csodaszép kis kakasra tehető le a voks. Hófehérke is részt vesz a versenyben. Teljesen fehér ruhában tündökölve. Mint látjuk, félénken, de ugyanakkor szeretetteljesen várja a szavazatokat. A 10-es gomb megnyomásával lehet rászavazni. Csodálatos sapkával felvértezve érkezik a nem különben díszes gatyával rendelkező 11-es versenyzőnk, aki már sajnos a megtisztelt színpadon kell fellépjen. Csodaszép pöttyös ruhában, legszebb gatyájában piszkít ő maga is a színpadra, ezzel megnehezítve a konkurensek boldogulását. A 11-es üzenettel szavazhatunk őrá. Teljesen csíkos öltözetben érkezik a következő versenyzőnk. Bundáját fiatal vaddisznó malacához mérten csíkosra szabta, ezzel is mutatva vadságát, természetes megjelenés szépségét. 12-es üzenetet küldve lehet szavazni erre a csibére. A 13-as számú versenyzőnk a legkisebb a sorban, bár egyidős a többivel, mindig kicsit le volt maradva, de ugyanakkor egészséges, szívós, kicsit meglepett. Tollazata nem ékes, mérete nem különös, de hát épp ez benne a különleges, hogy kicsinke, úgyhogy ki a kicsit becsüli, a 13-asra szavaz. 14-es rajtszámmal érkező versenyzőnk, szinte teljesen sötétbarna, gyerekkorában az óvodában Maci volt a jele, innen ez az öltözet, akinek ő tetszik, a 14-es számot írja megjegyzésben a videó alá. 15-ös számú versenyzőnk egyik legkülönösebb, neki a csőre is fekete, csak a csőre hegye pontszerűen sárga. Csodaszép jószág, kicsit borzas a tolla, felbosszantotta, hogy az előző versenyzők összepiszkították a színpadot. De ettől függetlenül megmutatja magát nekünk, aki őrá szeretne szavazni, ne felejtse el a 15-ös üzenetet küldeni a videó alá. 16-os számú versenyzőnk, erdélyi kopasznyakú, nyáriasan, lengén, sál és gallérmentesen állt a nézők elé, hogy kiálljon ő is ezen a porondon. Reméljük, ő lesz a győztes, rajtszáma 16-os. 17-es kis csibénk a különlegesen bojtos fejével szeretné a szíveket elrabolni. Különleges bóbitás sipka van a fején, amely megkülönbözteti őt a társaitól. Ezt a szép kis sapkát, amennyiben értékeljük, a 17-es szám megküldésével, egy szavazat leadásával támogathatjuk. És végül, de nem utolsó sorban, kis fekete versenyzőnk, a holló is egy állat, jeligével jelentkezett a versenyre, teljesen fekete ruhába öltözve, egyedül a fehér alsóneműje villódzik ki a teljesen fekete öltözet alól. Aki őre adná le a voksot, az kérem a 18-as számot írja megjegyzésben a videó alá. Kérem, a verseny lezárul, este van, lement a nap, csibuszok mennek a nyugvóhelyükre, és érdeklődve várják, tűkön ülve, hogy vajon ki fogja megnyerni ezt a szépségversenyt. Hát az idő majd megmutatja, kérem, szavazzanak!